Gondol Károly, anyám kenyeret sütött. Elnézegettem néha anyám csontos kis kezét, amivel dagasztotta és sütötte hetente a család mindennapi kenyeret. Még mind aludt, vagy éppen csak, hogy ébredett, ő már szakajtókosárba tette, a sütésre szánt mindennapi kenyeret. Végül szépen betakarta, mint anya a kisdedet, majd a búbos kemencéhez sihetett, ami a ház végébe állt, és tüzelte benne szaporán a száraz kukoricaszát. Hogy mire a kenyér tésztája megkel, melynek kovászát még este készített el, sütéshez a kemence jó meleg legyen, hogy a cipó megsüljön, mire a gyerek iskolába megyen. A család nagy volt, ezért kellett, hogy anyám hetenként süssön kenyeret, így is néha szűken kellett. Eldobálni nem lehetett, mert a két szülő és a sok gyermek naponta megevett egy kenyeret. Hely bizony régen volt, hogy a család együtt volt. Összedőlt a kemence is, a kenyérsütés készített. Petőfi Sándor, fekete kenyér. Miért aggódol lelkem, jó anyám, hogy kenyerecek barna? Emiatt? Meg lehet, ha nincs ide-haza, tán fehérebb kenyérrel él. De semmi az, csak add elém, anyám, bármilyen barna is az a kenyér. Nékem itthon sokkal jobb ízű a fekete, mint máshol a fehér. Az út
Van egy ország, ahol álmomban jártam, Magyarország, ahol az arcodban láttam a magam arcát, az ölelésben bőség, az igaz ügyben hűség voltál. Én ezt az arcot már őrzöm, Magyarország, hiszen az életed áll.